A virágok tündére egy napon sorra meglátogatta az alattvalóit. Kedves virágok, van valamilyen kérésetek? Van-e panaszotok? Kaptok-e hűvös reggeli harmatot? Kedvesen játszadozik-e veletek az esti szél? Fölkeresnek-e benneteket a pillangók? A kényes kerti virágok sorra elmondták panaszaikat. A rózsa. Intézd úgy, hogy a viola illata ne legyen olyan fűszeres. Az emberek csak az én illatomban gyönyörködjenek. Szeretném, hogy csak a virágok közül én illatoznék. A virágok tündére jó szívű volt, mint az egy tündérhez illik, megszitta hát az irigy rózsát, és megsimogatta a hallgatag csendes violát. A százszor szép. Növesz nekem tüskéket, hogy az emberek ne tudjanak leszakítani. Én is tavises akarok lenni! A lilium. Én élesebb kardokat kérek. Én erős, éles kardot kérek! Az estike. Azt szeretném, ha nem este... Nem este, hanem reggelenként nyílni, kilatoznék. A tündér zokon vette a virágokhoz csöppet sem illő sok kérésnek panaszt. Rosszkedvűen ment el a kertből. Elhatározta, hogy egyhamar nem látogatja meg ismét az elkényeztetett virágokat, s lehorgasztott fejjel ballagott hazafelé az erdőbe. Így történt, hogy meglátta az út szélén a porban virító pitypangot. Mondd, kedves pitypang, nincs valami kérésed, panaszod? Nem kívánsz magadnak jó illatot? Esetleg tüskéket, hogy ne tudjanak leszakítani a gyerekek? A pitypang csak ingatta sárga fejét, hogy nem, nincs kérése, sem panasza. De amikor a tündér továbbment, fölsóhajtott. Meghallotta a tündér a pitypang sóhaját, visszafordult. Talán mégis szeretnél valamit kérni, pitypang? Hiába tündér, de az én bánatomon nem tud segíteni. Messze földről kerültem ide. Soha többé nem láthatom a hazámat. S ha eszembe jut a régi táj, mindig nagyon szomorú vagyok. Legalább a gyermekeim hazamehetnének. De hát azoknak sincs szárnyuk. Gondolkozott egy kicsit a tündér, s mert csodatevő, nagy hatalma volt, úgy intézte, hogy a pitypang bolyhos fiacskái, leánykái, a termés bóbiták, ezentúl apró szárnyakkal szülessenek. A bóbiták apró szárnyába belekap a szél, röpíti őket hegyen völgyön át, messzi földre elkerülnek, s ha jó szél fúj, a pitypang egyik-másik fia lánya visszarepülhet a rég elhagyott hazába is.